Hátrányos helyzetű családok és alacsony nyugdíjból élők támogatására rendeztek jótékonysági árverést a Lévai járásban. A kezdeményezés Zselízről indult, a Lévai Barsi Múzeum 5 éve házigazdája a hazai és magyarországi kortárs művészek felajánlásaiból rendezett aukciónak. Idén 32 képzőművész 48 alkotása került kalapács alá. A képek egységes kikiáltási ára 40 euró volt, és minden licit 5 euróval emelte az eladási árat. A rendezvény ötletgazdája Kanyuk József festőművész büszke a művésztársadalom összefogására. Utóbbi időben nem készpénzt adunk, hanem egy csomagot. Ez egy nagyon hálás dolog, finomságokkal tele, amit egész évben talán ezek a gyermekek nem látnak, így aztán szebb karácsonyt teszünk nekik. A zselízi Torma István fiatalkora ellenére harmadik alkalommal ajánlotta fel műveit az árverésre. Mindegyik évben eddig sikerült eladni a képeket, és ennek nagyon örülök. Remélem, hogy a harmadik alkalommal is sikeres leszek, és tudok vele segíteni az embereknek. Léván nem újszerű a segíteni akarás. A lévai hölgyek már az 1820-as években is jótékonykodtak. A karácsony előtti időszakban kivonultak, kis perselyekbe gyűjtötték a pénzt, és a rászorulóknak ajándékozták. Erről nagyon sok adatunk van a lévai levéltárban. Az idei árverés bevétele 3245 euró volt, így 9 év alatt összesen 19.585 euró értékbe jutott támogatás a társadalom teremén élő embereknek. Magyar nyelvű hírösszefoglalónkat látták, viszontlátásra holnap.